És ha minden igaz, akkor üzenetet is kaptatok róla, hogy elindult a felvétel, ahogy az előbb megbeszéltük, nem kell kamerát kapcsolatok, hogyha nem szeretnétek. Na, hát először is köszi szépen, hogy jöttetek. Akkor, aki nem ismer, neki bemutatkozom, Paulusz Patrik vagyok, a KD-ről Nonprofit Kft-nél dolgozom, mint projektmenedzser. Jelenleg a FACT projektünkkel vagyunk itt, és Dorinával fogunk egy kicsit beszélgetni így az ő munkájáról, az álhírekről, magukról a hírekről, meg lényegében, tehát maga ugye ez a FACT projekt, ez arról szól, hogy a fiataloknak segít abban, hogy az álhíreket hogy tudják kiszűrni, kezelni, illetve akár ezt az információt az ismerősöknek, családtagoknak, barátoknak továbbadni. Rajtuk kívül egyébként az 55 év felettiek is a célcsoportunkba tartoznak, hiszen náluk a legnagyobb veszélye annak, hogy mondjuk egy álhírt valósként kezelnek. Úgyhogy emiatt vagyunk most itt, és akkor át is adnám Dorinának a szót, egy kicsit mutatkozzon be. Most ezt nem mondom, hogy honnan jött, mert ugye most Olaszországban szórakozik, pihenget. De ja, egy pár szót mondj, légy szíves magadról. Jó, sziasztok! Mészáros Dorina vagyok. Én egyébként Budapesten a BGM végeztem, kommunikáció médiatudományok szakon. Amikor még oda jártam egyetemre, egyébként volt szerencsém bepillantani így a tévézés, meg a rádiózás világába. Így a média egyébként mindig is vonzott. Emellett végeztem egyébként ilyen szinkronszínész tanfolyamot, tehát így a stúdiók, nagyjából értem, hogy néz ki egy stúdió, és mire kell figyelni például, hogyha rádiózunk. Én most jelenleg részmunkaidős állásban az Alba Innovárnál dolgozom. Ez a cég egyébként hát lassan 10 éve, hát 17-ben alakult meg Fehérváron az önkormányzat közreműködésével, és hát a cégnek elsősorban az a célja, hogy az embereket, kifejezetten az iskolásokat közelebb hozza a digitalizáció világához. Ez magába foglalja itt a gondolkodásmódot, de egyébként ilyen robotikával is foglalkozik a cég, vannak nyári táborok gyerekeknek, emellett tanárokat is képzünk ki, mert sikerült elérni azt, hogy Fehérváron megjelenjenek az okos tantermek. Egyébként már több suliban is van. Ha jól emlékszem, legutóbb a Teleki általánosba avatták 1 vagy 2 hónapja fel az egyik okos tantermet. Ide nyilván a tanárokat is ki kell képezni, hogy hogyan kell használni, úgyhogy ebben is otthon vagyunk, és tehát a cél az, hogy a digitális kompetenciákat, készségeket fejlesztük a fiatalabb korosztálynak, hogy majd hosszú távon a munkaerőpiacon ezt ugye tudják kamatoztatni. Emellett, ami engem közvetlenül érint, ez a Székesfehérvár applikáció, hogyha már áttérhetek erre. Ezt az Alba Innovár fejlesztette ki. Én ezzel foglalkozom, a Székesfehérvár applikációval. Ez egy mobiltelefonra letölthető applikáció felület, és itt egyébként több funkciója is van. Lehet akár hibát bejelenteni, úgyhogy képet csinálsz. Nem tudom, hogyha az utcán sétálsz és ki van égve a lámpa, akkor ezt meg tudod tenni te közvetlenül, mint fehérvári lakos. Igen, azt meg kell említenem, hogy nem hiába Székesfehérvár applikáció, mivel itt ugye kifejezetten a lokál lakóknak lett kifejlesztve ez a felület. De első körben egyébként az a célunk, hogy minél gyorsabban és minél frissebb információkat tudjunk a lakosoknak szolgáltatni. És itt jövök képbe én, mert van egy olyan funkció, hírek. Tehát én napi szinten szerkesztek és rakok fel híreket erre a felületre. Most belemenjek már egyébként, hogy hogyan szerkeztem a híreket, milyen források vagy. Persze, igazából, ha magáról az appról még van olyan, amit
amit elmondanál. Aha. Akár, hogy mit tudom én, Androidon működik-e, vagy iOS-en, vagy mindkettőn. Mind a kettő, igen, ez tök jó kérdés, mind a kettő, tehát mind a két típusú telefonra egyébként le lehet tölteni. Akár majd el is küldhetem a linket. Ez 19 vagy 20-ban indult, azt hiszem. Én most idén vettem át egyébként februártól a híreknek a kezelését. Tehát ezt kifejezetten mobiltelefonra lehet letölteni, egyelőre csak azon is lehet használni, tehát így megosztás funkció sajnos még nincs, de én fogom javasolni, mert akkor talán még szélesebb körben egyébként lehetne terjeszteni és használni ezt a felületet. És akkor még mit mondjak az applikációról? Igazából még az például, hogy indult, meg milyen fejlődéseken ment keresztül, például ha ilyen van, vagy fejlesztettetek rajta azóta, mióta elindult? Hát első körben ugye azért indult, mint említettem, hogy minél gyorsabban tudjunk hírt szolgáltatni ugye a fehérvári, kifejezetten a fehérvári lakosoknak. Tervben van, hogy hosszú távon van egy okos térkép funkció, de ezt tervben van, hogy tovább fejlesszük, és egy olyan funkciót rakjuk bele Mesélőházak címmel, amivel a felhasználók különböző történelmi érdekességeket tudhatnak meg olyan helyszínekről, ami ugye Fehérváron található. Úgyhogy még ez például tervben van. Ha. Köszönjük szépen. Nem tudom, az applikációra, ha még van esetleg valami, amit elmondanál, azt szívesen meghallgatjuk, vagy igazából át is térhetünk a hírekkel kapcsolatos kérdéseimre. Hogy érzed? Szinte mehetünk tovább, mert nem én kifejezetten a hírekkel foglalkozom. Okay. Na most alapvetően... Tessék? Ja, csak ennyi, hogy a hírekkel foglalkozom az applikáción belül. Mondom, nyugodtan töltsétek le, és meg tudjátok nézni, vagy most meg is tudom mutatni mobilról, hogy néz ki, amikor betöltöd, nem tudom, mennyire látszik. Aha. És itt vannak a hírek, események, van, hogy kérdőíveket teszünk közzé, hát két havi szinten, például itt a virágóra nem tudom, hogy megvan-e, azzal kapcsolatban volt felrakva kérdőív, hogy a lakosság melyik virágórára szavaz, milyen virágok legyenek elültetve. Ugye említettem a hiba bejelentést, okos térkép, lehet videókat nézni, hát meg a jövőben itt van városkártya elnevezési funkció. Nekem erre lennének ötleteim, hogy mit lehetne ezzel csinálni. Aki letölti, annak automatikusan generál a program egy ilyen városkártyát. Én szerintem tök jó lenne, hogyha mondjuk vendéglátóhelyeken, hogyha te ezt felmutatod, akkor bizonyos kedvezményben részesülsz. Ez csak egy ötlet. Tehát sok potenciál van benne. Emellett rádiót is lehet hallgatni rajta, ugye a Vörösmarty rádió, ez a helyi rádió. Meg ugye közszolgáltatók szintén tudnak itt a lakosokat értesíteni, nem tudom, áramkimaradásról, vagy hogyha ünnepnap jön például március 15-a szemétszállítással kapcsolatban, hogy mi történik, vagy most megjelent ugye ez a depóniának a barna kukája, ahova szelektíven kell gyűjteni a szemetet, és ott pontos leírás, hogy mit lehet beledobni, mit nem. Szóval mondom, eléggé összetett az applikáció, de még mindig sok minden lehetne rajta alkotni, fejleszteni. Na, igazából erre gondoltam így a kérdésemben, mert azt tényleg látszik, hogy folyamatosan fejlődik, meg egyébként ez egy tök jó irány, tehát hát igen, próbálják az embereket, nem tudom, Facebookon, újságon keresztül, egyéb csatornákon keresztül tájékoztatni, de ha lenne egy ilyen központi, ahol tudják tájékoztatni az itt élőket, például a kukákkal kapcsolatban, mert egyébként az a szomorú, hogy szerintem egy csomóan nem is tudják, hogy mire való, tehát amellett, hogy komposzt
lesz belőle, de hogy egy csomószor beledobják, mit tudom, chipset, zacskót, meg hasonló, és ugye ezeket utána már nem válogatják, tehát ez úgy megy a kommunálisba, ahogy van. Tehát mondjuk ez az informálás is, ha ezen keresztül, az appon keresztül megtörténhetne, az tök jó irány Ez lenne. megtörtént egyébként. Ha? Maga ugye a Depónia is adott erről ki közleményt, meg egyébként én személy szerint raktam fel ezzel kapcsolatban hírt, meg egyébként a Fehérvár TV csinált, majd egyébként érdemes megnézni, egy nagyon vicces videót, hogy mik ezek a barna kukák, amik megjelentek, és hogyan kell használni, nem kell félni tőlük, mit lehet beledobni, mit nem, úgyhogy dolgozunk ezen. Mondom, szerintem ami így kicsit bekorlátolja ezt az applikációt, az mondom a megoszthatóság. Ugye Facebookon, ha látsz valamit, akkor rákattinthatsz és gyorsan küldheted is tovább, vagy Instán. Itt ez még jelenleg nincsen, úgyhogy én néha azt csinálom, hogy beszpinálom, és akkor úgy küldöm tovább, de nyilván ez annyira nem felhasználóbarát, és nem olyan kényelmes, mint ha csak egy kattintással tovább tudod dobni. Úgyhogy szerintem ez egy következő lépés lehetne, amivel a feliratkozókat is hát elég rendesen meg lehet ugrasztani a számokat. Tényleg, és így a feliratkozók tekintetében, tehát számot tudsz mondani, hogy nagyjából mennyien használják? Hát még, ha elmondhatom, elég babacipőben jár, ahogy én tapasztalom. Közel még csak 9-10 ezer feliratkozó van, így összehasonlítva a lakossággal az úgy nem a legtöbb, de dolgozunk rajta, hogy ezekkel a fejlesztésekkel akkor ezt de nem olyan rossz szerintem. De lehet még rajta dolgozni, lehet jobb is. Akkor mondjuk. Igen. Ja. Ja, és akkor így... is több százan látogatnak fel, főleg így olvassák a híreket. Úgyhogy azért van közönsége a platformon. De akkor ez csak app formában létezik? Igen. Úgyhogy mondom, szerintem ez a hátulütője ennek, és ezzel lehetne segíteni a jövőben. És van, ahol ezt hirdetitek? Hát még amikor sikerült kifejleszteni az applikációt, és napra kész volt, akkor jelent meg róla egyébként a médiában, itt Fehérváron, a fehérvári médiában, FMC, meg székesfehérvár.hu-n róla pár cikk, meg videó, amit bemutatták. Azóta annyira nem volt reklámozva, promózva, úgyhogy hát igen, ezen is érdemes gondolkozni, hogy hogyan lehetne még több emberhez eljutatni, mert szerintem lehet, hogy itt a hallgatók többsége még nem is hallott erről az applikációról. Őszintén bevallom, én idén hallottam róla, először pedig mondom már, jó pár éve működik. Hát ja, hát bízunk benne, hogy akkor ez a szám meg fog ugrani a következő pár évben. Hát igen, ja. Térjünk rá akkor magára ugye így a hírre, meg hogy mint fogalom, meg ilyesmi. Ugye a projekthez ugye alapvetően ez azért kapcsolódik szorosan nyilván, most az applikációra gondolok, mert ugye több 100 diákkal dolgoztunk együtt, több eseményünk is volt, ide beletartoznak külföldiek, meg ugye magyar diákok is, illetve résztvevők, és hogy egyrészt, hogy ki hogy értelmezi, hogy mi a hír, az is érdekes egyébként, hogy amikor egy először találkozik az ember egy álhírrel, az milyen benyomást tesz rá. Ezt tényleg sok irányból és oldalról hallhattam, és hallhattuk így a projekt alatt. Viszont, hogyha kicsit erről beszélgetnénk, hogy Dorina, te hogy értelmezed, hogy mi is az a hír, mi az a hírérték, mint fogalom, hogyha erről egy kicsit, és akkor utána meg áttérünk arra, hogy mi az, ami valós, mi az, ami nem, hogy lehet ezeket szűrni, stb. Hát így általánosságban azt mondják, hogy egy igazán jó hír az 4 alapvető kérdésre kell, hogy válaszoljon. Ezt, hogy ki, vagy kivel, vagy mivel, hol, mikor és mi történt, vagy mi fog történni. Hogyha erre tudunk már úgy válaszolni, ami hiteles, akkor egy tömör kis hírről beszélhetünk.
Hogyha mondjuk részletesebben akarunk belemenni, akkor arra is lehet válaszolni, hogy hogyan és miért történt ez a dolog, de lényegében maga a hír az egy olyan információ összessége, ami bizonyos közösséget, bizonyos érdeklődési körű embereket érint vagy érdekelhet. Személy szerint én ugye a Székesfehérvár applikációnál, mint említettem, a város, tehát olyan híreket teszek közzé, vagy eseményeket, amik ugye a fehérváriakat érinthetik. Közeljövőben megtörténő eseményekről, vagy akár ha útlezárásról beszélünk, tehát én kifejezetten ezt veszem figyelembe, amikor rakok fel híreket az applikációra, és akkor itt már egyébként rátérhetünk arra is, hogy egyébként én honnan szedem a híreket. Olyan szempontból egyébként szerencsés vagyok, hogy itt azért több médium van, meg újságok, lapok, ahonnan én tudok tájékozódni. Ugye említettem már a székesfehérvár.hu-t, vagy az FMC-t, de én emellett egyébként az MTI-t is használom, mint elsődleges forrás, primer. Emellett például nagyon megbízhatóak a sajtóközlemények, emiatt használom az ÖKK-t, ez az Önkormányzati Kommunikációs Központ, itt is egyébként folyamatosan rakják fel az eseményeket, híreket, történéseket, úgyhogy ezekből is tudok bőven válogatni, vagy hogyha az eseményekről van szó, akkor oda is vannak olyan oldalak, amiket sokszor használok, például a teleélettel, de még itt tudnám sorolni, úgyhogy most szerintem elég sok mindent megemlítettem. Ebből látszik az is, hogyha én egy hírt közlök, akkor mindig nem csak egy forrás alapján tájékozódok, hanem mindig legalább 2 vagy 3 forrásból nézem meg, hogy az a hír mennyire hiteles, és a részletek megegyeznek-e, és ha nem vagyok benne biztos, akkor meg még több forrásra rákeresek, tehát én mindig ellenőrzöm, mielőtt bármit is kirakok, mert ugye nem az a célom, hogy félrevezessem, vagy saját hibámból, vagy saját hibámon kívül olyan hírt posztoljak, ami nem releváns, vagy nem aktuális. Úgyhogy ezt tudom javasolni. De gondolom, ti is így csináljátok, hogyha olvastok valamit, ami nagyon gyanúsan hangzik, akkor neten utána kerestek. Legalábbis én ezt szoktam csinálni, nem tudom, Patrik, te ezzel hogy vagy? Igen, hát alapvetően a projekten belül csomó ilyen szűrési lehetőséget különböztetünk meg, elkezdve attól, hogy csak hallgass a megérzésedre, egészen addig, hogy ugye a forrásokat ellenőrzött, szerzőket, stb. És igen, tehát nyilván az, hogy ha már továbbosztod, és erre is szoktuk mi felhívni a figyelmet, hogy leginkább tényleg így a fiataloknál, tehát a 13-tól mondjuk 17 éves korig, hogy azért hogy nem kell mindent, érdemes azért nyilván átolvasni, kicsit utána nézni, meg hasonló, mert azt tapasztaltuk mi is, hogy vannak ugye, akik csak továbbosztja, nem nézi meg, aztán utána jönnek a kommentháborúk, amit ugye valaki nagyon élvez, van, aki kevésbé, úgyhogy igen, és ez is érdekelne, hogy például te vagy ti a cégnél csak így a forrásokat nézitek meg, ami egyébként szerintem a legtöbb esetben bőven elég, mert ott már a szerzőt látod, stb. Vagy van esetleg egy külön egyedi, hogy is mondjam, út, vagy mód, ahogy ellenőrzitek. Mert például most nemrég osztottunk meg mi a Facebookon, vagy hát így a közösségi médián egy AI alapú ellenőrző programot, ami így a mesterséges intelligencia segítségével ellenőrzi a híreket. Nem tudom, hogy ti vagy te hallottál már róla, vagy van egyéb más mód, amiket a források mellett szoktatok használni?
újra elmondhatom, hogy ilyen szempontból szerencsés vagyok, mert ezek a lokális hírek, én amiből dolgozom, az általában első kézből jön. Aha. Tehát van, hogy kimennek tudósítani, és akkor az alapján jön be a cikk, vagy a sajtóközlemények, mondom, az abszolút megbízható forrás. Úgyhogy nekem ilyen szempontból ilyen felülettel nem rendelkezünk, nem is használok. Esetleg, ha az MTI-n találok olyasmit, ami érdekes lehet, azért annak utána szoktam nézni, de hál' Isten ilyen álhírekbe nem nagyon futunk bele, meg tényleg releváns, aktuális híreket osztok meg mindig. Tehát nem csak a forrást nézzük egy-egy hírleközlésénél, hanem ugye az is fontos, hogy egyáltalán mennyire aktuális. Megtörtént dolog, aminek van-e hatása, vagy nincs, mert ha nincs, akkor igazából úgy nagyon fölösleges arról beszélni. De egyébként, amit mondtál, hogy nektek van ilyen AI-os kifejlesztett program, vagy ez micsoda pontosan? Nem, ez alapvetően, tehát nem használjuk a mindennapokban. Nyilván, amiket mi osztunk meg, azokat tehát a posztokat ugye mi gyártjuk. Ez csak egy ilyen lehetőség, hogy át lehet nézni vele, hogy ez mennyire igaz, vagy nem. Tehát ez egy külön app, mi nincs hozzá közünk, csak így érdekességképpen, meg hogyha esetleg ti használjátok. És ez magyarul is működik akkor ezek szerint? Nem, ezt egyébként majd elküldöm, mert ez nem tök jól meg érdekes. Kíváncsi vagyok. Kint van amúgy az oldalunkon is. Hát mondjuk egyébként nagy port kavart, tehát hogy is mondjam, ott azért valahogy itthon ezek az álhírek, meg a hasonló, tehát így ezek a megtévesztések, ezek nagyon, hát hogy is mondjam, úgy felkeltik a kommentelők érdeklődését, hogy kaptunk hidegent, meleget. Igen, de érdemesen olvasni szerint. Azért, mert nem álhíreket akartatok közölni, hanem oda rakjátok az emberek elő, hogy ezzel tudjátok ellenőrizni, hogy amit olvastok, az releváns vagy sem. Jó kérdés, hogy mi volt ott a háttérben náluk. Mindegy, az a lényeg, hogy tényleg most valamilyen nagy port kavart, és szerintem ez is a cél, hogy mondjuk ezt egy kicsit így csillapítsuk az emberek fejében. Tehát, hogy nem baj az, hogyha valami tényleg párszor át van ellenőrizve, és úgy van megosztva, és tényleg így a projekttel is ez a célunk. De akkor azt jól értettem, hogy egy hír az csak rajtad keresztül megy át, ugye? Tehát, hogy ez egy emberen, és akkor te is osztod meg, tehát nincs az, hogy mondjuk, nem tudom, elindultok valakitől, és akkor több oldalról átnézitek. Igen, én így a kezdetektől egyébként abszolút szabad kezet kaptam, megtanultam használni itt a programot, ami alapján ugye tudom a híreket feltölteni, szerkeszteni, és igazából így autodidakta módon kezdtem el tájékozódni. Nyilván azért kaptam segítséget, hogy milyen forrásokat érdemes, vagy lehet használni. Úgyhogy én így ehhez tettem hozzá még több olyan oldalt, hírforrást, ahonnan tudok tájékozódni, meg minél érdekesebb híreket, eseményeket megosztani, hogy minél aktuálisabb legyen. Úgyhogy igen. És ugye volt, amikor beszéltünk így erről az egész eseményről, meg így a beszélgetésről, beszéltünk erről a korrigálásról, hogyha utó korrigálni kell. Arról egy kicsit tudsz mesélni? Igen. Hát ugye első körben ugye beszéltünk arról, hogy mindenképpen érdemes úgy kirakni, hogy 6 milliószor utána jártál több forrásból, úgy rakjál ki egy hírt. Hogyha megtörténik az a hiba, hogy mondjuk tévesen közöl a médium egy adatot, akkor utána egyébként úgy szokott történni a menete, ha ez kiderül, hogy egy közleményt adnak ki, és akkor ott pontosan leírják, hogy melyik cikkről, melyik hírről van szó, és hát nem azt mondom, hogy elnézések közepette, de leírják, hogy sajnos
rosszul történt, téves információt adtak le, és most ennek történik a korrigálása. Egyébként a továbbiakban akár lehet bocsánatot is kérni, de igazából ez a folyamat a korrigálásnak, hogyha előfordul, hogy tévesen közlünk hírt. Úgyhogy nem olyan hosszú a menete, de mindenképpen a legfontosabb az, hogy gyorsan reagáljunk, és gyorsan korrigáljuk az adott hibát. De akkor ilyen nem is nagyon fordul elő veletek, tehát hogy azért nem gyakori az ilyen. Itt, amit én csinálok, nem igazán. De mondom, az lehet, hogy azért, mert én nagyon-nagyon utána járok, hogy mit rakok fel. Úgyhogy hál' Istennek nem fordult elő. Igen. És egyébként, amikor mondjuk így ellenőrzöd őket, mennyire gyakran találkozol álhírekkel? Tehát mondjuk vegyünk egy 10 darab hírt, hogy ennek így százal vagy egy arányosítva, mennyire szoktál belefutni ilyenekbe, hogy ez is kamu, ez igaz? Tehát most erre gondolok, hogy az igaz és az álhírek közti arányok a munkád során mennyire vannak meg, vagy hogy néz ki? Igazából azt tudom elmondani, hogy munkám során hál' Istennem, nagyon találkoztam még ilyennel. Maximum olyan volt, hogy rossz időpontot írtak, de arról is volt egy korrigálás, hogy megváltozott az időpontja. Én inkább ezt a mindennapi életemben tudnám elmondani, amikor nem tudom, a Facebookot vagy bármilyen más social platformot pörgetek, és itt ilyen kattintásvadász álhírekkel találkozunk. Van, hogy sokszor igazából el se olvassuk se a leadet, se a címet, csak mondjuk egy kép van egy híres emberről, és mondjuk fekete az egész. És arról egyből arra következtet az ember, biztos, hogy elhunyt, rá se kattint, és akkor már a fejében az van, hogy biztos halálesetről lehet szó. Tehát én inkább azt mondanám, hogy a mindennapi social médiázgatás során történik meg ez. Mondom, a munkám során elég sok forrásból tájékozódok, mielőtt megírom az aktuális hírt, úgyhogy hál' Isten erre nem volt még példa. Max elírás. Ja. Ha eltekintünk az applikációtól, akkor szerinted melyik a legalkalmasabb felület a hírek megosztására? Most maradjunk online, tehát Facebook, Insta, stb. Tehát nyilván a célcsoport is más, de mondjuk, vagy akár egyébként bevonhatjuk az újságot is. Mit gondolsz tényleg így erről, hogy melyik a legalkalmasabb felület, amit talán a leggyakrabban néznek, vagy a legtöbben néznek? Hát őszintén szólva szerintem mindenki elmondhatja, hogy a nyomtatott sajtóról egyre inkább ugye az online térbe megyünk át. Te is említetted, hogy nyilván a célközönség függő az, hogy hol és milyen hírt osztunk meg. Én ugye említettem többször a social médiát, tehát azon keresztül például a Facebook, Instagram, hogyha mondhatok konkrét neveket, vagy hogyha van egy olyan online újság, amit te megbízhatónak tartasz, akkor érdemes onnan tájékozódni, bár én arra is azt mondom, hogy nem kell kifejezetten egy médiumra alapozni, hanem több, legalább 2 forrást összevetni. Vagy hogyha nagyon érdekelt vagy egy-egy témában, akkor lehet, hogy még részletesebb leírást kaphatsz, hogyha több helyen megnézed. Úgyhogy mondom, én internet, online, én ennek a pártján állok, de szerintem így ez a korosztály már automatikusan erre van beállva. Az, hogy te újságot vegyél a kezedbe, hát nem tudom. Én maximum, ha nyomtatott sajtónak mennyi időt adsz még? Tehát, hogy szerinted, mert ugye alapvetően tényleg, amit mondasz, teljes mértékben átszoktunk már az online felületre. Szerinted van még egy ilyen 10 év benne? Tehát elképzelhető, hogy 10 év múlva még kapható lesz újság, stb. Hát nagyon jót kérdezel, Patrik. Ennyire, most akkor csak beszélgetünk, mert így nem tudom, hogy ez persze, ez csak saját vélemény, mondok. Én szégyen, nem szégyen, annyira nem olvasok kézzelfogható újságot.
Nyilván még jelen lesz, főleg az idősebb korosztály szerintem annyira nem tud elszakadni tőle. Jól tudom, a szüleim is fel vannak iratkozva, nem is tudom milyen újságra, bár már lehet, hogy az is online, amire ők iratkoztak fel. Úgyhogy hosszú távon szerintem mindenképpen az online tér a nyerő. Gyorsabb is, kevesebb pénz, idő, energia, tehát ha csak azt megnézzük, hogy egy újság kinyomtatása mennyi időt vesz igénybe, míg hogyha csak leülsz a géped elé, és akkor bepötyögöd a hírt, és rányomsz egy gombra, és egyből fent van. És manapság mondom, ez a legfontosabb, hogy minél gyorsabban tájékozódjunk, minél gyorsabban tudjunk reagálni. Úgyhogy szerintem mindenképpen az online tér. És hogyha most így kicsit áttértünk arra, hogy a te véleményed, te hogy látod a dolgokat, arra is mondjuk kíváncsi lennék, hogy a munkádon kívül tényleg így mi volt a legemlékezetesebb álhír, amivel találkoztál? Ha volt ilyen, vagy mondjuk az elsőre, ha így nem tudom, bármi emléked van arról, hogy akár nem tudom, a koronavírus alatt itt azért eléggé megnövekedtek. Uh-huh. Hát ugye az elején ugye nem tudtuk, hogy mivel állunk szemben, és ott ugye azért veszélyes az álhír, ugye ennek az álhíreknek általában az a célja, hogy zavart okozzon, az emberekbe kételyeket keltsen, bizalmatlanságot, meg van, tehát ez kifejezetten szándékosan csinálják, akár pénzkeresési szándékkal is. Szerintem itt a COVID kapcsán kifejezetten ez a pánik hangulat, pánikkeltés volt a cél, és mivel nem sokat tudtunk arról, hogy mi zajlik, ezért ezt elég rendesen ki is tudták használni. Úgyhogy ezzel kapcsolatban, hát szerintem napi szinten mindenki találkozott, mert mindenhonnan ezt folyt, még a csapból is, hogy mindenki meghal és vége a világnak. Úgyhogy ez egy tök jó példa, amit mondtál itt a Covid-dal kapcsolatban. Hát meg mondjuk, amit említettem, ezek a kattintásvadász hírek, ahol amikor megtudta XYZ, hogy mi történt, el se hiszed, és csak egy kép van odarakva, rányomsz, és igazából semmi nem történt. Bár ez inkább ugye hírérték nélküli hír, amit leközölnek. Az ilyen álhír, hát mondjuk halálesettel kapcsolatban. Nem is tudom, kiről terjesztettek legutóbb. Úgyhogy én inkább ezt tudnám megemlíteni, a haláleset. Híres ember elhunyt, és akkor kopogtat be, hogy sziasztok, amúgy itt vagyok, minden rendben. Ezt nem tudom, miért gerjesztették. Úgyhogy ezt tudnám megemlíteni nálad. Egy első egyébként nincsen. Az volt érdekes, hogy mondjuk most így március 15-én volt. Igen. Ugye ott korai volt, azt hiszem, aki fellépett, vagy na mindegy. Tehát, hogy egy más nemzetiségű úr lépett fel lényegében egy ilyen hát beöltözve, és énekelt, de ez úgy lett lehozva, hogy ugye már kínai katonákat, vagy huszároknak beöltözve szerepelnek egy magyar ünnepségen. Ez egyébként érdekes volt, mert ő, aki szerepelt, ő egyébként egy magyar állampolgár, tehát, hogy ő magyar, csak külföldről származik, vagy hát ott máshol született. Úgyhogy ez szerintem úgy érdekes, hogy ugye nem nézünk így a dolgok mögé, és akkor miket vonunk le, milyen következtetéseket, és akkor ugye ez egyből el is terjedt. Aztán ugye ezt is korrigálni kellett, hogy hát meg azt hiszem a srácot is megkeresték, hogy akkor kicsit beszélnek vele, hogy ez ugye valóban magyar, és hogy nem arról van szó, hogy már ott is külföldiek dolgoznak, vagy épp lépnek fel, ez mondjuk szerintem érdekes volt. Lehet, hogy ezzel az volt a cél, hogy magyaroknak jönnek a külföldiek, és elveszik a munkájukat, és akkor szitják fel az emberek. Ja, hát ez például szerintem érdekes volt. Ja.
És egyébként így hát civileknek, vagy nem is tudom, inkább úgy mondom, hogy egy átlagembernek az álhír szűrésre te például melyik módszert ajánlanád leginkább? Tehát a források ellenőrzése, vagy azon kívül bármi más, ugye erről most így hosszabban beszéltünk, csak hogy te mit ajánlasz így személy szerint, hogy mit csináljanak, milyen lépéseken menjenek keresztül, amikor mondjuk megosztanának valamit. Igen, sokszor elhangzott forrás, tehát mindenképpen nem csak egy, nem kettő, hanem akár 3-4 forrásból érdemes tájékozódni. Manapság már érdemes akár az URL címet is megnézni, mert nagyon sok kamu oldal van, ahol mennek csalások, úgyhogy kifejezetten az első szempont az a forrás, amit megnéznék. Egyébként utána én néztem, hogy vannak kifejezetten ilyen tényellenőrző oldalak. Első körben egyébként most csak ilyen angol nyelvűt találtam, ahova egyébként téma, kulcsszó, kategória alapján rá lehet keresni egy-egy hírre, és ezek tényleg megbízható oldalak, és ott például utána lehet járni egy-egy olyan hírnek, amiben nem vagyunk biztosak, de szerintem az már tök jó pont, hogyha találsz egy hírt, ami mondjuk azt érzed, hogy nem feltétlenül lehet igazság alapja, akkor elkezdesz utána járni, tehát saját kutatómunkát végzel. Vagy akár megvitatni, nem tudom, ismerősökkel, barátokkal, hogy ezt olvastam, te találkoztál vele, mit gondolsz róla, mennyire lehet hiteles, igaz. Meg hát szerintem azért az embernek az ítélő képessége is egy idő után azért el tudja dönteni, hogy az mennyire reális, vagy hány százalékban lehet igaz. Úgyhogy én így ezeket tudnám mondani, tehát hogy egy olyan kritikus gondolkodásmóddal kell mai világba tájékozódni, hogy nem vehetünk mindent készpénznek, amivel találkozunk, sőt, a nagy része az sajnos nem igaz. Úgyhogy... Talán ezzel is egyszerűbb online híreket olvasni, mert ugye most az újságban aztán kicsit nehezebb ellenőrizni a hitelességét. Egyébként, amit mondasz, van egy külföldi app, ami kifejezetten erre szolgál, hogy az aktuális híreket sorolja, nagyjából olyan egyébként, mint egy egyszerűbb Facebook, vagy ilyesmi, tehát így tényleg a híreket egymás alatt felsorolja, tudod görgetni, és akkor oda szélére ki van írva, hogy hamis-e vagy igaz. Ezzel is én a projekt alatt találkoztam. Egyébként érdekes, mert az ilyen nagyobb nemzetközi híreket, azokat tök jól kiszedi, és akkor tudsz tájékozódni a hitelességéről. Ott minden hírt összeszed, vagy az applikáció kezel? Összeszedi, és megvizsgálja, hogy igaz, hamis? Ahogy én néztem, itt inkább a népszerűbb hírek vannak. Tehát és most azt veszi gorcsőre. Ami nemzetközileg ismert, és azok vannak tényleg összeszedve, mint a TikTokot, vagy nem tudom, mi lehet görgetni, és akkor ott vannak egyesével, és akkor lehet ellenőrizni őket, tehát szerintem tök hasznos dolog ez is. Akár mielőtt megosztunk valamit, vagy akár mielőtt szóban kezdjük terjeszteni. Úgyhogy szerintem azt is akár így laikusként, vagy hogy aki nem nagyon foglalkozik hírekkel, azoknak szerintem tök jó egy ilyen ellenőrző segítségként. Na, én alapvetően egyébként végigértem a kérdéseimen. Köszönöm szépen a válaszokat. Nem tudom, van-e még esetleg, amit megosztanál? Akár az appal kapcsolatban azt mondtad, hogy a linket azt elküldöd majd. Mindenképpen igen. Mert akkor itt is tudjuk kicsit promótálni. Köszi. Hát így zárásként talán azt tudom elmondani, hogyha nem tudom, hogy kik itt a résztvevők közül kik vannak, akik napi szinten olvasnak híreket.
Én nyilván így, amikor fiatalabb voltam, annyira nem érdekelt a közélet, most már azért egyre inkább, és mondom, én így automatikusan ezt a szokást vettem be, hogyha olvasok valamit, és érdekel, már csak azért is, mert érdekel, akkor még inkább utána járok az interneten, vagy hogyha olyannal találkozom, amiben így elolvasom, és nincs békességem benne, hogyha fogalmazhatok így, akkor valószínű, hogy az nem olyan tartalom, ami megbízható, de tényleg a legfontosabb az, hogy egy olyan kritikus gondolkodásmódot tudjunk kialakítani, amivel nem futunk bele olyan álhírekbe, amit akár mi tovább is terjesztünk. Tehát itt, amit elmondtam, szerintem ez, hogy több forrásból tájékozódni. Ha már ezt megteszitek, akkor szerintem alapvetően kizárható az, hogy megtévesztő híreket olvasunk és vegyük be. És akkor ezzel megelőzhető az, hogy téves információkat mi is továbbítsuk. Így záró gondolatként ennyit. Ez jó gondolat volt így zárásként. Igen, pontosan ez lenne a cél, úgyhogy ezt tök jól összefoglaltad. Na most a zárásra és az elköszönés előtt én leállítom a felvételt. Először is, még amíg megy a felvétel, addig is köszönöm szépen, hogy jöttél és jöttetek, de akkor ezt most leállítom.